Élt egyszer egy kislány a Pilis-hegység lábánál, Pilis Csabán. Gajdúság Katalinnak hívták, Katónak becézték. 1927-ben született, boldog gyermekkora volt. Élte a falusi gyerekek szabad, vidám életét. Szülei a legnépesebb és leghíresebb piliscsabai zsidó családokból származtak, akik tehetős kereskedők voltak. Felmenői között találunk előimádkozókat, akik a helyi zsidó közösségben nagy tiszteletnek örventek. Kató szépségét, gyermeki báját mindenki csodálta. A Gajdúság-ház belső szobájában ott függött egy kép, amely 1933-34-ben 6-7 évesen ábrázolta Katót. Budapesten gyermekszépségverseny nyert. Abban az évben a legszebb gyermek Gajdúság Kató lett, Pilis Csaba kis szépség királynője. A kor divatjának megfelelően bubi frizurát és magyarkát hordott. Olyan volt, mint minden magyar kislány. Ruháját nemzeti színű szalag díszítette. Hol élt Kató? Mit tudunk Pilis Csaba zsidó múltjáról? Alig őrzi valami a hajdan itt élő zsidók emlékét. Az imaház 1906-tól az 1980-as évekig állt, helyén modern ház áll. A csabai zsidók az ortodox pilisvörösvári Anyahit községhez tartoztak, ahol Kopstein és Baum Jakab látták el a rabbi tisztét. Csak 1906-ban alakították ki a csabaiak saját imaházukat, amiről nem maradt kép. Ilyen volt a vörösvári zsinagóga, ahová addig jártak. 1900 körül nyitották meg a Fürst család birtokában a csabai zsidó temetőt. Mára ennyi maradt a temető díszes sírköveiből. Mit is tudhatunk a piliscsabai zsidókról? A Habsburg uralkodók betelepítési politikájának nyomán a magyar és a szlovák lakosság mellé sváb és zsidó családok érkeztek a 18. században. Egy Salamon nevű zsidó már az 1720-as években itt lakhatott. Márkusz Dávid az 1744-es budai összeírás szerint Csabáról jött, és sokadalmak részére főzött. Az 1860-as években költözött ide a Fürst, a Grünfeld és a Placsek család. A századfordulóra a csabai zsidók száma körülbelül 100 főre, 1920-ban 131 főre nőtt. A századforduló táján a zsidók számának erőteljes növekedése egybeesett az Almás-Fűzitő Óbuda vasútvonal kiépítésével, a szénbányák fejlődésével. Ekkoriban kezdte szolgálatát Markovics Manó MÁV állomásfőnök a piliscsabai vasútállomáson. A századforduló körül kezdték el beépíteni a mai Klotild-ligetet. Weingruber Ignácnak Csabán villája és Pesten a Városligetben híres vendéglője volt. Erről szól az Újjé a ligetben nagyszerű című dal. A mai Pázmáneum területén épült fel a budapesti Ludovika gyakorlótábora. 1920 és 21-ben internálótáborként működött, 149 lakója közül 117 zsidó volt. Vézel Mór, csabai kereskedő intézte az ellátásukat a Joint megbízásából. 1902-től 1907-ig működött az izraelita magániskola. Az állami elemi iskolába, mai Jókai iskola 1903 és 1944 között 120 izraelita vallású diák járt. A zsidó diákok bizonyítványainak hatoda kitűnő, egyharmaduk pedig jeles. Íme Kuse Alice jeles bizonyítványa 1908-ból. A csabai zsidók a legkülönfélébb mesterségeket űzték. Fürst Arnold Arnus nyáron csépléssel foglalkozott. Legendás taxisofőr volt. Feleségét Klein Arankát a falu legvidámabb teremtésének tartották. Csabán 2 család, a Fürst és a Placsek família foglalkozott földműveléssel. Fürst Csamó ízig-vérig parasztember volt. Reggel 5-kor elindult Jászfalura, a pipa kilógott a szájából. Még szombaton is dolgozott, ezért meg is szólták. Ő csak ennyit mondott. A teremtő majd megbocsátja nekem. Sok a munka, nagy az adó, azt fizetni kell. Híresek voltak a csabai kereskedők. Az Új utcában lakott a gazdag Fürst. A kereskedelem mellett gazdálkodott és cséplőgépe is volt.
A képen feleségével, Stierheim Máriával együtt látható az 1910-es évek végén. Wézelmore boltját szerették a gyerekek. Wézli bácsi 2 fillérért több cukorkát tett az zacskóba. Kató nagyapja, Blau Adolf, nagyon népszerű boltos volt. Reggelente a ház elé kitett kis asztalról árulta a pálinkát. Hitelbe is árusított, aki nem fizetett időre, az Blau Adolf felesége, Gellai Fáni megkereste a füzettel. Gajdusek Miksa 1924-ben került a Blau üzletbe. Feleségül vette Blau Saroltát, a tulajdonos lányát. Kató édesanyja Blau Sarolta ezen az 1914-ben készült képen fehér blúzban a jobb szélen látható. A 30-as években készült képen a Blau bolt látható. Az ajtóban Gajdusek Miksa és felesége Blau Sarolta, középen Blau Adolf és kisunokája Gajdusek Kató. 1934-ben Gajdusek Miksa, Gajdi bácsi vette át az üzletet. Kedvesen ajánlotta mindig a portékáját, a fiataloknak ezt mondta: te, vegyél ebből a medvecukorból, nagyon jó a szerelemre. A család ortodox vallásban élt, de Gajdusek Miksa bohém életet élt, szórakozott. Amikor egyszer egy csont ragadt a torkán, fulladozni kezdett, kiszaladt, megbotlott, és a csont kiugrott a torkából. Egy pillanat alatt vallásos férfi lett belőle. A piliscsabai zsidó közösség előimádkozója volt. Jesivát, vallási iskolát végzett, művelt férfi volt. A tóratekercset hibátlanul olvasta fel. Kató kisuga Gajdusek Judit a képen 7 éves korában ruháján sárga csillaggal. A kép 1944 nyarán a Király utcai Csillagos házba költözésükkor készült. Fennmaradt róla kép a bátyjával, Gajdusek Józseffel és egy falubeli kislánnyal. Judit így emlékszik vissza a piliscsabai sabatokra. Pénteken este lement a nap, beköszöntött a sabat. Ünnepeltük a szombatot. A terített asztal végében ott volt a 3 ágú ezüst gyertyatartó. Anyám imádkozott és meggyújtotta a gyertyákat. Szüleim arcáról eltűntek a napi gondok, s ez nekem szép volt. Szombat délután apám majdnem mindig mesélt, általában érdekes vallási történeteket. Aztán héberül énekeltünk. Anyám a kanapéra dőlt, apám az egyik, én a másik fotelbe ültem, és örültünk egymásnak, örültünk az életnek. Ez a szép érzés máig megmaradt bennem. Blau Adolf kisunokájából, Katóból 17 éves korára gyönyörű lány lett, aki Pesten tanult. Varrónő szeretett volna lenni. Barátnői szerint görög szépségekre hasonlított finom metszésű, enyhén kreolbarna arcával, zöldes-szürke, csillogó szemével, dúsan leomló barna hajával. Katót Piliscsabán a saját faluján, a Bécsi úton hajtották keresztül. 1944. november 6-án indították a gyalogmenetet Németországba, az óbudai téglagyárból. Katót többen is meg akarták menteni a faluból. Végül sikerült megvesztegetni az egyik őrt, aki félrenézett, amikor Kató kilépett a sorból, de egy ismerős asszony a bámészkodók közül bekiabált: az ott szökni akar. Katót az őrök visszalökték a sorba. Gajdusek Kató 17 évesen, 1945. januárjában halt meg, flecktifuszban, Bergen-Belsenben.